Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a mini tanfolyam első óráján. Nagyon örülök, hogy ennyien jelentkeztetek. Most, amire esetleg szükségetek lesz, az egy füzet, egy toll ceruza, hogy tudjatok írni, és ugyanakkor meg tudjátok állítani a videót. Majd a feladatoknál fogom is mondani, hogy most állítsátok meg, és akkor kérlek majd titeket, hogy ti mondjátok a választ. Úgy építettem fel a videót, hogy először elmondom az anyagot, és akkor utána mindig van egy kicsi feladat hozzá, hogy így egy kicsit interaktívabb legyen. Itt az első videó az ugye a kiejtésről és az ABC-ről fog szólni, úgyhogy talán ez az óra még annyira nem lesz különleges. Ez elég nagy dologra vállalkoztam azzal, hogy én a francia kiejtést bemutatom egy óra alatt, hiszen azért ez egy kicsit nagyobb anyag, de szerettem volna egy ilyen átfogó képet adni erről, és szerintem ez sikerült is. Ugyanakkor a többi videóban még fogok beszélni majd a kiejtésről, mert mindent így lehetetlen volt egy 40 percbe így belezsúfolni. Jó, és akkor a következő videókban pedig már mondatalkotással fogunk foglalkozni, és ugye, ahogy említettem, szerettem volna, hogy rögtön használható tudást kapjatok, tehát a legfontosabbra szerettem volna koncentrálni, hogy azokat a mondatokat ti rögtön tudjátok használni, illetve úgy építettem fel a videókat, hogy azok egymásra épüljenek, tehát hogyha megtanulunk egy dolgot az egyik videóban, akkor azt utána a másikban kiegészítjük. És mindig hozzáteszünk valami újat, vagy tanulunk egy rövid mondatot, és kipótoljuk egyre hosszabbal. Úgyhogy hát egyelőre ennyit szerettem volna elmondani, és akkor vágjunk is bele. Jó, tehát ugye így a kiejtést két részre osztottam. Ennek az első része a mással hangzókkal foglalkozik, illetve a mással hangzó betűcsoportokkal, betűkapcsolatokkal. Viszont mielőtt elkezdjük, én azért szeretnék átmenni itt az ABC-n, a francia ABC-n, úgyhogy elkezdem mondani a betűket, és ti mondjátok utánam, jó? Elmondom először csak a betűket, és utána pedig elmondom a szavakkal, hogy azért, ha már odaírtam, akkor azt is lássátok. Jó, tehát akkor kezdem. A, B, C, D, Ö, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Jó, akkor még egyszer. A, comme, arbre. Comme az azt jelenti, hogy mint. Jó, tehát A, mint fa. A, comme, arbre. B, comme, banane. C, comme, citron. D, comme, dessert. E, comme escargot, F comme fleur, G comme garçon, H comme hôtel, I comme île, J comme jaune, K comme kiwi,
L comme lampe, M comme maison, N comme noir, O comme orange, P comme pomme, Q comme 4, R comme rose, S comme soleil, T comme table, U comme université, V comme voiture, W comme week-end, X comme xylophone, Y comme yoga, Z comme zèbre. Jó. Itt látjátok, hogy kipirosoztam az A, B, A, C, tehát pár betűt. Ezek azok a betűk, amik egy kicsit eltérnek a magyar kiejtéstől. Úgyhogy akkor most nézzük meg, hogy melyek ezek. Jó, és azért is írtam ki, hogy ne keverjétek a kiejtésüket, hiszen hogyha esetleg betűzni kell a neveiteket, vagy egy e-mail címet, akkor nehogy a másikat mondja. Például a C az C, tehát C és S. Jó, az S az S. C, S. Illetve ugyanígy a G és a J is nagyon közel áll egymáshoz. Z, Z. Jó? Z, Z. Felírtam az S-t, mert azt az ABC-ben S-nak ejtjük, ugyanakkor egy szóban sem ejtjük ki. Tehát például látjátok, hotel. A szavakban nem ejtjük ki a H betűt. Y, ami azt jelenti, hogy görög I, tehát a grek az görögöt jelent. Y az ABC-ben, a Q az Q. Q. Az A az olyasmi, mint a magyar A, csak talán nem annyira nyitott A. Az E-t azt Ö-nek ejtjük, Ő az ABC-ben, a szavakban többféle kiejtése lehet, és az Ü, az U pedig Ü. Jó, akkor most szeretném, hogyha elbetűznénk pár keresztnevet. Például legyen az első az István. Akkor próbáljátok meg először ti elbetűzni. És akkor várok pár másodpercet, és utána elbetűzöm én. Jó, tehát I, S, T, V, A, N. Jó, akkor legyen még egy, például a János. Próbáljátok meg. Jó. J, A, N, O, S. Jó, a harmadik keresztnevünk legyen a Szilvia. S, Z, I, L, V, I, A. És legyen egy utolsó keresztnév, például a Beatrix. B, Ö, A, T, R, X. Jó, nagyon jó, remélem, hogy sikerült. Akkor nézzük a szóvégi betűk kiejtését. Már biztos sokan tudjátok, még talán az is, aki nem tanul franciául, hogy a szóvégi E hangot soha nem ejtjük. Például Nice, ez Nizza, vagy j'aime, j'aime, azt jelenti, hogy szeretem. A szóvégi E hangot, tehát ha ékezetet kap, ugyanakkor mindig ejtjük. Például égalité, égalité. Jó, és ami a máson hangzókat illeti, azokat általában nem ejtjük. Például
Paris. Aláhúztam, hogy általában. Azért húztam alá, mert van pár mással hangzó, amit az esetek többségében ejtünk. Ezekben is vannak kivételek, mint például az igék, ami az R végűgék, ami R-re végződik, soha nem ejtjük, de az esetek többségében ezeket a mással hangzókat ejtjük, és ezek a mással hangzók azok, amelyek a Lucifer szóban megtalálhatók, úgyhogy így könnyen meg tudjátok jegyezni. Tehát az L, C, tehát itt van, itt látjátok, L, C, F, R. Ilyen például a la mer, a tenger. Jó. Na, akkor kezdjük a H hanggal. Ahogy említettem, ugye a H hangot soha nem ejtjük. Például hotel, homme. Jó, a következő hangunk az Y. Az Y hang a franciában magánhangzónak számít, vagyis helyesebben fél magánhangzónak hivatalosan. Emiatt I-nek ejtjük. Például stylo, stylo. Ugyanakkor az Y hangot J-nek ejtjük a szó elején, például yoga, yaourt, vagy két magánhangzó között, például crayon, crayon. Jó, akkor most nézzük a C hangot, ami általában S. És mikor S? Akkor ejtjük S-nek, amikor E, I vagy Y követi. Például, ha C vagy E, akkor cerise, France, Nice. I betűvel citron, Cécile, cinéma, és Y-nal szigony, szigony. Jó, itt látjátok, a szóvégi E betűket egyik szóban sem ejtettem ki. Cerise, France, Nice, Cécile, szigony. Jó, tehát azokat nem ejtjük. A C-t akkor is S-nek ejtjük, ha kap egy ilyen kis farkincát, amit CD-nek hívunk. Például garçon, français. Tehát ha ezt látjátok, akkor az mindig S. Akkor nem S, hogyha nem E, I vagy Y követi. Tehát minden más esetben K-nak ejtjük. Például caméra, balkon, mikrofon, canne, Lacoste, café. Ezt úgy is meg tudjátok jegyezni, hogyha talán emlékeztek még az iskolai tanulmányokból, hogy voltak magas és mély magánhangzók. Na most, ha a C-t magas magánhangzó követi, akkor S-nek ejtjük, tehát E-I, cerise, citron, viszont ha mély magánhangzó követi, akkor K-nak, tehát A-O-U, caméra, balkon. Csak még pluszban ide bejön a mással hangzó. Ha mással hangzó követi, akkor is K-nak ejtjük. De ez is egy segítség lehet, hogy magas vagy mély magánhangzó. Jó, vagy pedig úgy jegyzitek meg, hogy E, I, Y, és az összes többi esetben K. Ugyanez a helyzet, mondom tovább, a G-vel, ami általában Z a szavakban. Tehát Z-nek ejtjük, ha E, I vagy Y követi. Például, akkor ezt hogy ejtjük? Kipróbáljátok kiejteni. Plázs, plázs. Vagy ezt hogy ejtjük? Zsiráf. Gimnasztik. Nagyon jó. És G-nek ejtjük,
ha nem E, I vagy Y követi, tehát minden más esetben. Például garage, logo, Grenoble, gitár. Az U betű a G és a Q után mindig néma. Viszont G-nek fogjuk ejteni a G-t, de utána következő betű, amit ejtünk, az az I. Tehát az U kiesik. Gitár, baguette. Jó? Ugyanez a helyzet a Q betűvel. Tehát az U az néma a G után. Jó. Akkor megyünk tovább. Na nézzük ezt az R betűt. Ez az R betűnek a kiejtése franciául olyan, mintha gargarizálnánk. Itt van egy ugye a nyelvcsap, és azt mozgatjuk levegővel. Tehát, ha ide teszitek a kezeteket, itt érzitek, hogy itt mozog belül. De talán úgy a legegyszerűbb megjegyezni, hogy mintha gargarizálnátok, nyugodtan próbáljátok ki. Az még nagyon fontos az R betű kiejtésében, hogy a nyelv elől van, és alul, tehát alul van, és elől az alsó fogakat érinti. Tehát próbáljuk meg kimondani a következő szavakat, tehát a nyelvek lent, alul, elől a fogakat érintve. Bonjour, bonjour. Jó, próbáljátok meg. Akkor próbáljuk meg a többit. La mer, la mer. La rue, la rue. Jó, tehát annyira nem is nehéz talán szerintem. Hogyha esetleg még az elején nem tudjátok így kimondani az R betűt, vagy úgy érzitek, hogy ez nehéz, vagy furának érzitek így ejteni, akkor sincs semmi gond, attól még egy francia meg fog titeket érteni. Szerintem az elején talán nem ez a legfontosabb. Ha pedig francia környezetben vagytok, meg elkezdtek többet beszélni franciákkal, akkor úgyis automatikusan majd meg fogjátok szokni, hogy így ejtitek az R-et. Jó, akkor menjünk tovább. Nézzük az S betűnek a kiejtését, ami az esetek többségében S. Azért én ide kiírtam, hogy mikor S, de talán úgy érdemes megjegyezni, hogy az esetek többségében S. Tehát, mikor S? Akkor, hogyha előtte egy mással hangzó van, vagy utána egy mással hangzó követi. Tehát egy mással hangzó és egy magánhangzó fogja közre. Például Versailles, Stéphane, Université. Itt erre figyeljetek, mert ezt nagyon sok tanítványom zének ejti, ez talán a németből eredhet, hogy a németül zének ejtik, de franciában ez mindenképp S. Université. Tourisme, sport. Jó. Akkor is két S, vagy akkor is S-nek ejtjük, hogyha két S van a szóban. Például professeur, croissant, poisson, dessert. Illetve, ha szó elején S áll, akkor is S. Salade, suisse. Mikor nem ejtjük S-nek? Z-nek ejtjük akkor, abban az egy esetben, hogyha két magánhangzó között áll. Tehát nézzétek meg ezt. Poisson. Tehát nem mindegy, hogy mit mondunk, hogy mit eszünk például. Poisson, tehát halat, vagy poison, mérget. Jó, következő. Maison. Joséphine, dessert. Itt sem mindegy, hogy mit mondunk, dessert ou dessert.
ez volt az S. Jó, akkor most csináljunk egy feladatot. Exercice, az a feladat. Próbáljátok meg elolvasni ezeket a szavakat, és kitalálni, hogy ezekben a szavakban a C-t S-nek vagy K-nak ejtjük. Jó, akkor itt is hagyok egy kis időt, vagy állítsátok meg a videót, és próbáljátok meg ti felolvasni először ezeket a szavakat. Jó, kezdem. Cécile, Fabrice, café, cigogne, cinéma, France, citron, Nice, Nicole, vacances, cerise. Jó, remélem jól sikerült. Akkor most nézzük a következő feladatot. Megint olvassátok fel, és próbáljátok itt kitalálni, hogy Z-nek vagy G-nek ejtjük ezeket a szavakat. Jó, megint várok pár másodpercet, és utána olvasom. De ti ugye megállíthatjátok a videót. Jó, akkor kezdem. Brigitte, garage, plage, logo, Prague, Gabriel, Hongrie, Grand. Jó, remélem, hogy ez is jól sikerült. Akkor most nézzük ezeket a betűkapcsolatokat, vagy betűcsoportokat. Ha ilyet láttok egy szóban, akkor ezeket, például ha G-t láttok, akkor ennyinek ejtjük. Ha PH-t, akkor F-nek, ha CH-t, akkor S-nek, ha TH-t, akkor T-nek, és ha két L, az lehet L vagy J. Akkor nézzük meg ezeket példákkal most. Tehát cognac, mignon, cognac, mignon, photo, téléphone, éléphant. Jó, próbáltam olyan szavakat hozni példának, amik magyarul is hasonlóan hangzanak, tehát ilyen nemzetközi szavakat. A CH az általában S. Az esetek többségében S. Például Charles, Chat. De azért van jó néhány szó, amiben K-nak ejtjük. Például pszichológia, technik. Jó, ezek általában jövevényszavak, idegen szavak, vagy görög eredetű szavak. Úgyhogy itt nincs olyan szabály, hogy milyen helyzetben áll a CH, hanem sajnos ez a szónak az eredetétől függ, hogy itt most K-nak ejtjük, vagy S-nek. Ezeket, hát ezt sajnos meg kell tanulni, hogy mikor S, mikor K. Jó, és akkor itt még egyet kiemelnék, látjátok ezt, hogy technik, tehát az E-t ugye mondtam, hogy soha nem ejtjük a szó végén, viszont az U is néma a Q után, amit beszéltünk, ugye, előbb, technik. Tehát ezt az utolsó kettőt nem ejtjük, technik. Jó. Nézzük a T-t. TH-t. Sympathique. T. Mivel a H-ról amúgy is mondtuk, hogy néma, ez nyilván a T után is néma, tehát ebben nincs olyan nagy különlegesség. Sympathique, T. Viszont a T, hogyha szavak végén áll, tehát ha ezt a végződést látjátok a szavakon, hogy sillon, akkor ezt S-nek ejtjük. Jó? Például révolution,
Révolution. Ugye a forradalom? Jó. Akkor elérkeztünk a két L-hez. Ez egy kicsit nehéz, itt is meg kell tanulni a szavaknál, hogy mikor ejtjük L-nek, mikor J-nek. Általában L. Például belle. Ja, ami azt jelenti, hogy szép. Belle. Viszont, hogyha egy I betű előzi meg a két L, tehát hogyha ezt az il szókapcsolatot látjátok, mint itt, vagy itt, akkor J-nek ejtjük. Például travailler, famille. Ebből van pár kivétel. Ide írtam a legfontosabbakat. Mille, ville, village. Illetve, hogyha a szó elején van ez az il szókapcsolat, akkor szintén elnek ejtjük. Illégál. Akkor elérkeztünk a második részhez. Ugye eddig beszéltünk a mással hangzókról, most nézzük a magánhangzókat. Az E hangot külön vettem, mert azt többféleképpen lehet ejteni, illetve ebbe a részbe vettem a nazális és nem nazális hangokat is, tehát ezek az orrhangok. Jó. Vannak bizonyos betűkapcsolatok, amit, hogyha megtanultok, akkor utána könnyű lesz, mert ezeket a betűcsoportokat, vagy betűkapcsolatokat mindig ugyanúgy ejtik. Ez itt az elején egy kicsit soknak tűnhet, ugyanakkor, hogyha ezt egyszer megtanuljátok és megszokjátok, akkor ez nem fog változni. Talán azt mondanám, hogy ebben még kivételek sincsenek nagyon. Akkor nézzük. Tehát, ha A, U betűkapcsolatot láttok, az O. Például au revoir, chauffeur. Az E-A-U, az szintén O. Bordeaux. Az AI, az E, ezt az E-t a francia kicsit rövidebben ejti, tehát semmiképp nem nyitott E, mint nálunk, nem E, mi kicsit így mondjuk, náluk sokkal rövidebb, a száj csak egy kicsit van nyitva, E, és röviden E, maison, maison. Jó, az E-U, az Ő. Euro, ezt talán már hallottátok is, amikor vásároltok, hogy 1 euro, 2 euro, 3 euro. Tehát euro. Vagy Europe, Európa. Europe. Jó, az O-U, az mindig U. Bonjour. Bijou. Boutique. Az O-I, az OA. Voilà. Voilà. Az E-I, az E vagy EI, Eiffel. Marseille. Az I-E-R, az IE, clavier. Ez egyébként billentyűzetet jelent. Clavier. Jó, itt az R-et nem ejtjük. Clavier. Az U-t pedig mindig Ü-nek ejtjük. Bus. Bus. Jó, akkor most egyesével is megnézzük ezeket a szavakat. Tehát az első az A-Ü. Jó, franciául mondom, ahogy a francia ABC-ben. Tehát A-Ü, azt O-nak ejtjük. Például restaurant. Restaurant. Jó, ugye ezt itt E-nek ejtjük, mert két másra hangzójunk utána. Restaurant. Ez meg itt orrhang. Akkor Ö-A-Ü. Château. Château. Jó? Itt az A-n van egy kis háztető, az nem változtat az A betűnek a kiejtésén, tehát ugyanúgy A-nek ejtjük. Bordeaux. Bordeaux. Ez a város. Az A-I, az E. Mais. Fraise.
Az ő, az ő. Euro, euro. Fleur, fleur. Az OÜ az mindig U. Du, du. Vagy ami nincs ideírva, például bonjour, bonjour. Utolsó betűt nem ejtjük. Du. Az OI az OA. Például moi, toi. Az ÖI az EI. Például Tour Eiffel. IER az IE. Tehát az R-et nem ejtjük itt. IE, clavier. Clavier. Akkor szeretnék megint egy feladatot csinálni. Próbáljátok meg elolvasni ezeket a szavakat. Jó, akkor állítsátok meg a videót, nyugodtan nézzétek vissza, tehát nézzétek meg ezeket a betűkapcsolatokat, amikről most beszéltünk, és utána próbáljátok ezeket a szavakat kiejteni egyedül. Jó, és csak utána hallgassátok meg, ahogy én felolvasom. Jó, kezdem az olvasást, tehát loup, chou, doux, pois, toi, vu, cru, lu, rue, Europe, feu, maison, clair, fraise, mais, aussi, restaurant, chauffeur, cadeau, château, Bordeaux. Jó, remélem jól sikerült. Ugye láthatjuk, itt pirossal jelöltem ezeket a betű kapcsolatokat, tehát OU, LU, CHOU, DOU. Az U az mindig U, vu, cru, lu, rue. Aïe, maison, clair, fraise, mais. Jó, a clairnél, ugye említettem az R-t, azt ejtjük a szavak végén, tehát clair. De például a többi betűt nem, tehát a me, az a de, me, ott nem ejtjük az ezt, me. Chauffeur, szintén ejtjük az R-et. Jó, toi, ami azt jelenti, hogy te. Toi. Erről holnap már fogunk többet beszélni. Szuper. Akkor belevágunk az orrhangokba. Tehát a nazális, vagy nem nazális hangokba. A franciában hivatalosan 4 típusú orrhang van. Ezeket most felolvasom, ezt itt jelöltem nagyjal. Tehát ugye ez azt jelenti, hogy úgy ejtem ki, tehát E van odaírva, E, viszont orrhanggal, tehát innen jön a hang, fölülről. Felolvasom először, utána mondom tovább. Un, on. On. Tehát, ahogy előbb említettem, hivatalosan 4 van. Viszont ez gyakorlatilag már kezd eltűnni a franciában. Majdnem az összes régióból ez a 4., amit itt perjellel írtam, ez az gyakorlatilag el is tűnt, és ezeket a szavakat, amiket régen nek ejtettek, tehát ez olyan, mint egy ilyen nyögés, azt ma már a franciák is nek ejtik, tehát evel inkább Ezt azért is mondom, mert nagyon sok tanítványom kérdezi tőlem, hogy akkor például az egy, ami a franciául hogy hallják, ugye, hogy evel ejtem. Igen, azért, mert a franciák ma már
majdnem igazából minden francia e-vel ejti. Úgyhogy ezt ide emiatt írtam Perrierrel, és egy kicsit kisebbel. Úgyhogy érdemes úgy megtanulni, hogy ma már csak 3 orrhang van a franciában. Un, on. Na most, hogy ejtjük ki ezeket a hangokat? A nyelv fönt van, és ugye innen jön a hang, tehát még talán itt a levegőt lehet talán egy kicsit érezni is, hogy kijön az orrotokba. Ez kicsit olyan, mint amikor, nem tudom, hogy gyerekkorotokban, amikor repülőztetek, repülővel játszottatok, és így mondtátok, hogy ugye, nem tudom, hogy ismerőse. Tehát ez a hang, amikor a kisgyerek vagy az autóval játszik, amikor ezt a hangot adja ki, na, ez az orrhang. Jó, tehát nyelvet azt fölviszed, a nyelv az hátul van, fönt, Jó, ezt is mondjátok utánam. On. Amit itt fölül láttok, ez a fonetikus átírása az orrhangoknak. Ez a szavakban, itt alá írtam, hogy a szavakban ez hogy jelenik meg. Tehát akkor ejtünk, ezek is ilyen betűkapcsolatok, és akkor van orrhang, hogyha a szóban magánhangzót láttok, ugye ahogy látjátok, lehet I, E, U, A, O, és utána követi egy N vagy egy M. És utána pedig egy mással hangzó áll. Jó, mert hogyha nem mással hangzó áll, azt szintén később elmondom, akkor eltűnik az orrhang. Tehát magánhangzó N vagy M plusz egy mással hangzó, ami nem N vagy M, hanem egy másik mással hangzó. Jó, vagy pedig szó végén áll, akkor nem kell mással hangzó. Nézzük meg először ezt az elsőt, az an. Például fan. Orrhang egyébként lehet szó elején, szó közepén, szó végén is, bárhol. Akkor nézzük a következőt. Important. C'est important. Jó, tehát un, utána jön egy P, en, important. Az Y, ahogy mondtam, magánhangzónak számít, tehát mintha I lenne, tehát ez is orrhang. Hogyha M-mel áll, vagy N-nel. Sympa, sympathique, sympathique. Train. Ugye az AI-ről megbeszéltük, hogy E, de attól ez még ez itt orrhang, mert jön egy N. Tehát train. Jó, az egy az un, parfum. Tehát semmiképp nem parfüm, mint magyarul, parfum. Szuper. Az AN-nel is írhatjuk, vagy EN-nel is. Tehát attól, mert még EN, azt AN-nak ejtjük. Nézzük a szavakat. Éléphant, lan. Jó, tehát EN és A-val ejtjük. Lan. Míg érdekes módon, ugye itt az E-nél I-vel ejtjük, de E-nek ejtjük. Fan. Úgyhogy ezek közül talán a legkönnyebb az O, azt az O lehet, vagy tehát az csak O lehet. Mignon. Bon. Jó, remélem, hogy ez így érthető. És akkor most nézzük meg, hogy mikor tűnik el ez az orrhang, mikor nincs. Tehát hiába van ilyen a szóban, de mégis eltűnik. Ez akkor van, hogyha ezt az ilyennet vagy ilyenmet vagy egy magánhangzó követi, vagy egy N, vagy egy M. Tehát még egy N, még egy M. Tehát ha dupla N, vagy dupla M áll. Tehát nézzük ezeket. Martin, orrhang. Martin,
Martine. Fabien, Fabienne. Simon, Simone. Florian, Floriane. Italien, Italienne. Remélem, hogy halljátok a különbséget. Tehát Italien, Italienne. Martin, Martin. Itt ilyenkor nincs orrhang a szóban. Jó? Tehát ez fontos. Jó, akkor most nézzük meg még egyszer az orrhangok kiejtését, és ezeket a betűkapcsolatokat, amit orrhangnak ejtünk. Tehát ugye említettem, hogy ilyen, iem, yn, ym lehet írásban, vagy aien, aiem. Na nézzünk akkor erre pár szót. Például important, important. Tehát ez az iem, ez e. Important. Intéressant, intéressant. Sympathique. Aien, aiem. Train. Main. Train. Main. Jó, akkor nézzük azt, amit on-val ejtünk, tehát en-emmel írjuk, és mégis on-nak ejtjük. Ilyen például a long, long, a lassú, long. Emporter, emporter, ez az elvinni. És van egy ilyen prepozíció, amit majd már a harmadik videóban fogtok látni, például en France, Franciaországban, tehát a ban, en, ez is orrhang, a-val, en. Jó, akkor az important szóba, ugye megtanultuk, hogy az im azt e-vel ejtjük, viszont a végén an van, ami orrhang, a t-t pedig nem ejtjük. Important, intéressant. Jó, és az utolsó az on, long, long, a g-t nem ejtjük. Long. Elérkeztünk megint a feladathoz. Exercice. Próbáljátok kiejteni ezeket a szavakat, jó? Akkor megint várok egy kicsit, pár másodpercet, ti megállítjátok a videót, és próbáljátok kiejteni. Jó? Bon. Long. Non. Main. Rein. Train. Gant. Sang. Sang. Lent. Intéressant. Important. Sympa. Jean. Grand. Bien. Lundi. Jó, remélem jól sikerült. Tehát akkor nézzük megint. O-N, long, de a G-t nem ejtjük. Long. Jó, ilyen a sang. Long, sang. És a sang, és a sant, a sang az vért jelent, a sang a százat, azt ugyanúgy ejtjük. Sang, sang. Sang, sang. Lan. Jó, itt volt nekünk egy G betűnk, több is, például gan, G-vel ejtjük, mert mély magánhangzó jön utána. Gan. Viszont a Jean, azt Z-vel ejtjük, mert eljön utána. Jean. A grand, azt G-nek ejtjük, mert más hangzó jön utána. Grand. Jó. Remélem, hogy azért nem túl bonyolult, és hogy tudjátok követni. Olvasásnál, ha majd olvastok, ez szépen be fog rögzülni, és akkor menni fog. Jó, nézzük az
E magánhangzót. Hát talán ez egy kicsit nehéz a szavaknál, amikor az E magánhangzó ékezet nélkül áll, mert többfajta kiejtése lehet. Ugye itt összeszedtem nektek ezeket a kiejtéseket, hogy így meglegyen, de megint mondom, még egyszer ismétlem, hogy ahogy beszéltek, ezt is meg fogjátok szokni. Szerintem jó, hogy ez így itt van. Tehát akkor kezdjük. A szóvégi E hangot soha nem ejtjük. Zsem, bell. Énekeljük, ha a szó végén ER vagy EZ áll. Zed áll. Chanter, ché, chanter. És a következő rövid szavakban, mint a me, te, se, le, de és a se, ezekben énekeljük. Me, te, se, le, de, se. Tehát az ezt nem ejtjük. Ezek egyébként determinánsok, tehát mint az én valamim, a te valamid. Jó, erről később lesz szó. Őnek ejtjük egytagú szóban. Je, me, te, le. Őnek ejtjük akkor is, ha egymásra hangzó követi. Például petit. És ebben az esetben itt a 4. pontnál van az, hogy gyakran ki is esik ez az ő. Biztos hallottátok már, hogy petit, petit. Ugye, teljesen kiesik. Viszont énekeljük, hogyha két mással hangzó követi. Merci. Ja, köszönöm. Merci. Espagne. Espagne. Jó, illetve énekeljük egytagú szóban, ha egy mással hangzó követi, és azt a mással hangzót egyébként amúgy is ejtjük, ugye én a C, a Lucifer szóból, meg, szek. Jó, menjünk tovább akkor, most egyesével. Most azt nézzük meg, amikor az E hangon ékezet van. Például é, télé. Ha az E betűt ékezettel látjátok, mint magyarul, akkor mindig énekeljük, mint magyarul. Például télé, télé. Hogyha az E betűn visszafele fordul az ékezet, akkor mindig E-nek ejtjük. E. Mer. Mer. Hogyha egy kis háztetőt láttok az E betűn, akkor szintén mindig E-nek ejtjük. Például être, vagy fenêtre. Jó. Itt ebben a táblázatban összeszedtem nektek, hogy ejtjük, hogy hogyan nevezik ezeket az ékezeteket franciául. Tehát amikor előredől az ékezet, mint a magyar é, azt úgy mondjuk, hogy accent aigu. Éléphant. Amikor visszafele dől, akkor úgy ejtjük, hogy accent grave, tehát az ékezetnek a neve. Ez csak információ jellegű, hogy meglegyen nektek, ez nem fontos a beszédhez. Tehát ha visszafele fordul, akkor ez az accent grave, mer. És mint látjátok, ez a visszafele forduló ékezet más betűkön is szerepelhet, viszont abban az esetben ez az ékezet nem változtatja annak a betűnek a kiejtését. Például az án, tehát egy A betűt ugyanúgy ának ejtünk ékezettel, vagy ékezet nélkül is. Például voilà. Az un, ha visszafele fordul, ugyanez a helyzet. Ott látjátok, hogy u, az O-U betű kapcsolatot mindig U-nak ejtjük, ha van rajta ékezet, ha nincs rajta ékezet. Az accent circonflex, az a háztető. Accent circonflex. Jó, ez sem változtatja meg a többi hangnak, tehát az O, például hotel, az I, vagy ugye itt A-I, az connaître, az Ü,
tehát az U betű az Ü, ha van rajta ékezet, ha nincs rajta ékezet. Mur. Éppen ezért vastagítottam ki az E betűket itt, az a lényeg nekünk, az változik. Tehát E. Na, tehát még itt mutatom. E. Fenêtre. És Noël. Egy kicsi változás van itt az I betűvel kapcsolatban, mert viszont, hogyha az in 2 pont van, amit trémának hívunk, akkor itt ugye az AI amúgy lenne, de itt ez eltűnik, és ezt úgy ejtjük, hogy maïs. Maïs, ez a kukorica. Maïs. Ilyen szó viszont nagyon kevés van. Talán a leggyakrabban használt az ez a maïs, úgyhogy ez egyáltalán nem gyakori, de itt tény, hogy itt meg esetleg még keresztnevekben fordul elő. Jó, és akkor ide is kiírtam ezt a CD-t, ami mindig S, garçon. Jó, és akkor marad még a utolsó kis feladatunk, az E betű kiejtése. Próbáljátok akkor kiejteni ezeket a szavakat. Jó, várok pár másodpercet, és akkor mondom én. Jó, tehát kezdem. Thé, ré, café, fenêtre, mer, père, espoir, Espagne. Merci. Petit. Je. Ce. Le. Appartement. Fête. Être. Chez. Les. Février. Cheval. Jó. Tehát akkor még egyszer összefoglalom. Az T, ré, café. Jó, az fenêtre, viszont ha kis háztető van rajta, akkor fenêtre, mer, père. Itt két mással hangzó követi, tehát espoir, Espagne, merci. Jó, itt is petit, két mással hangzó között petit, je, ce, le, ugye cheval, petit, cheval. Ezekben a kis rövid szavakban les, chez, és itt is van egy ilyen háztetős, fête, être. Rendben, akkor elérkeztünk a videónak a végéhez. Remélem, hogy tudtátok követni, és nem találjátok túl nehéznek, szerintem nem túl nehéz, és nagyon logikus, és persze majd még a következő videókban fogok mondani a kiejtéssel kapcsolatban pár dolgot, hiszen azért ezt 40 perc alatt mindent nem tudunk összefoglalni, de a legnagyobb része az most így itt van és megvan. Úgyhogy akkor jó tanulást, felteszem a házi feladatot a csoportba, és este pedig találkozunk az élő bejelentkezésen. Sziasztok!